Körülbelül 2 hónappal ezelőtt egy ügyféllel megbeszélve egy autóra megrendeltem ezt a Alcantara antracit anyagot. Aztán mégse kellett a munka, ezért rám maradt. Ez igazi Alcantara, ez nem az után gyártott, nem a Mikro nevezetű, ami eleve szivacsos anyag. Ezen jobban meglátszanak ezek a kéznyomok, úgy lenyomatok. Ez igazi Alcantara. Szóval ebből kellett volna megcsinálnom egy munkát. Csak mivel nem kértem előleget, azért aztán az lett a vége, hogy mire megjött az anyag, addigra eltűnt az ügyfél. De nem ez a lényeg, hanem gondolkodtam rajta, hogy mi legyen vele. A polcon csak összenyomódik, megtörik, stb. És arra jutottam, hogy csinálok egy ilyen megosztós játékot. És mondjuk, hogyha már itt van, és ez a panel verzió, tehát készíthető belőle tetőkárpit is, azt meg elég sokat csinálunk. Ezért valamilyen úton, módon kisorsolnám a megosztók, lájkolók, stb. Között a következő hónapban, mondjuk május végén. Aztán majd kiderítem, vagy kitalálom a részleteket. Erről lenne szó. Ez az anyag kombira nem elég, tehát csak szedán, 5 ajtós, mit tudom én, 3-as BMW, 5-ös Golf, 4-es Golf, passzátokba, 5-ös, 6-os passzát, de szedán. Kombikba ez nem elég, sőt kombiba szélességében se biztos, hogy minden esetben elég lenne. Tehát olyanok jelentkezzenek majd, akiket úgy érdekel, hogy szedán autóba szeretnék. Ez valódi Alcantara, tehát ez nem 5-6 ezer forintos anyag, ennek majdnem 50 000 forint métere. Tehát itt nem 20 000 forintról lesz szó a végén, hanem akár ilyen 150 000, 200 000 forintos dolog lesz a vége. Kitalálom a részleteket, aztán jelentkezek. Írjátok meg kommentbe, ha esetleg érdekelne benneteket, meg hogy milyen autóba képzelnétek el ezt.